Létezik valahol a Budapest BS videó, ahogy említettem, Orbánt Nabukodonozorhoz hasonlítja Németh Sándor. Németh Sándor Orbánt nem csak Nabukodonozorhoz hasonlította, hanem átokimák mentek ellene, károsztató vádlóimák mentek ellene, tehát simán a szájukkal eltették lábalól, amikor éppen a Fidesz ellenezte a hídgyülekezete. Ebből az egész Magyar Péter sztoriból, ATV sztoriból azt kell levonnotok következtetésként, és én ezt tanácsolom, hogy ebbe gondolkodjatok el. Ha van szélkakas ebben az országban a lelkészek között, az Németh Sándor messze az első helyen van. Tehát ő mindig azt kell megérteni, hogy egy önző ember és az egyéni érdekeinek megfelelően őneki a hívő nem a szeretett testvére, hanem őneki egy eszköz ahhoz, hogy a hatalmi vágyait elérje. Őneki nem más egy hívő. Ezért van az, hogy jönnek-mennek az emberek, őt tökre nem érdekli, hogy elmegy. Én mikor eljöttem a hídgyülekezetéből, egy ilyen jó partit, mint én vagyok, anyagilag, stb. Kár elengedni. Ugye ő nemhogy nem akart elengedni, hanem ő mit csinált? Hát olyanokat mondott, amik vérlázítóak voltak, pokorlajutás, stb. Ebből látszik, hogy ő nem szereti az embereket, hanem ő az érdekeinek megfelelően akarja használni, és abból is az önzőbb fajta, mert ő nem ad, csak elvesz. Mindezeket az eseményeket, ami most a Magyar Péterrel, a Tisza párttal történik, ezeket úgy kell értelmezni, és úgy tudjátok értelmezni, hogy itt semmi extra nincsen, itt annyi történik csak, kiszolgálja azt a rendszert a Sándor és a gyülekezet vezetése az ő hatására, és lassan a nép is, hogy a Fidesznek megfeleljen, mert a túlélésüket lopások, csalásokból így tudják elkerülni a büntetőügyeket, a látszatot így tudják fenntartani. Tehát ezt régóta elmondom, tehát erre nagyon sokszor válaszoltam már erre a kérdésre, úgyhogy itt csak annyit szeretnék ezzel kapcsolatban elmondani, hogy természetesen az, aki ellene megy ma a Fidesznek, az ellene megy a hídgyülekezetének is. Miért? Mert ezt jelenti a Babilon, hogy a Babilon abból másabb, mint egy érdekszövetség, hogy itt már jóval elkötelezettebb. Tehát itt már szellemi értelemben is elkötelezik egymáshoz. Úgyhogy ez már ha megnézitek a Babilon, már ember nem tudja szétszakítani, meg legyőzni, azt már az Isten fogja szétszórni. Ezeket a videókat gyanítom, hogy mind eltüntették már, és általában azért azt lehet mondani, hogy ezek az imák, ezek zárt körben mentek.